Terrible. More attacks. Just as predicted. Good God. Damn it. They're here. Now. There must be another explanation. The creatures evaded our scanners somehow. There will be plenty of time for conjecture later. Chief Sarkin, order the evacuation of the spaceport and have your men contain the things, but do it discreetly. The last thing we need is a citywide panic. Yes, ma'am. Admiral Logan, the local barracks can provide support? I'll make the order myself. The nearest anti-Xeno squad, though, is off-world. Going to take a while to bring it. Well, we'll have to make do with the tools we've got. You two, we can't risk those things getting out of the spaceport. I want you both on the next train there. We'll let them know you're coming, and that you've dealt with these things before. Now go show them how it's done. We're on it, ma'am. Captain, I'm right behind. Let's get down there. You! That CEM rifle, grab it! Now! Stop! We're trying to help you! Stop! That's it. Now hit them with their... Someone. I'm on a roll! Talk it down! You're done! Got him! And send down! Lights out! Top. Don't bring it on. You've got nothing. Ha! Let's do this! Ah, come on! Feel free to drop some stuff.
Bye-bye. Thank God you got here when you did. I just wish it hadn't come to that. Yeah, what the hell happened back there, Captain? There's no excuse for using lethal force here. Sorry doesn't bring these people back. A crisis isn't licensed to cast aside your morals. Understand? Now, officer, the way those people were acting, I've seen this before. They were under the Terramorph's influence, weren't they? I don't know. They were down at the port and they just started screaming. We tried to restrain them, get them on the train to get them out of harm's way, but some of the other officers down there, we couldn't restrain them fast enough. They just started firing on us. People we knew. They went berserk. Pheromonic projection. Some Terramorphs, they can induce this fog. It affects everyone differently, but some people just lose control, turn against everyone around them, even if they don't want to. They're like a puppet. You kill the morph, you break the hold. But this means we're gonna need to be real careful with our fire, and keep that EM weapon at the ready. I honestly was just wondering the same thing. But no, you don't need to worry about me. I've had a terror, so we'll just have to make sure. Let's do it. That's unlocked. Please, do what you can to help them. Ja, hogy így.
Aha, fasza. Na, csak nagyon zúg, mert az a helyzet, hogy akkor lentebb kéne állítanom. Nézzük, még mindig zúg. Na. Csak nagyon zúg, mert az a helyzet, hogy akkor lentebb kéne állítanom. Hát, ez az érzékenységet kéne valahogy belőni. Vagy ráküldeni egy kibaszott szűrőt. Hol írják? Mit hol írnak? Ráküldeni egy kibaszott szűrőt. Kompenzátor, polaritás, zajcsökkentés. Így. Hátva. Háthalljam a streamet. OBS-en. Na? Ah, sokkal királyabb. Jó lesz így. Van benne, hogy 2 perc, nem is 2. Ah, sokkal. Hát, nincs annyi. No time to waste, Captain. Stash the EM and pull some firepower. Let's move. Jó, megterhelted őket. 70% CPU, az igen. Most már látlak itt is, ahol írsz. Mert nem húztam ki az ablakot a izére, a játékra. Így a nagy dög. Nézzük csak. Nem ez, melyik a bivaj? Ez kell. Azt. Captain, it's going to be okay. It's not real. Whatever you're experiencing right now, it's not real. We have to put down that floor. There's one right there. Kill it. Ez a helyzet, hogy ez területi sebzésű, ez a fegyver. Féli, hogy... Az szép. Már megszállta és itt gyerek, ezért is csalt. Ennyi volt? Az szép. Wait, officer? Are you and this woman experts? Take whatever we can get right now. And you've got the remaining creatures locked down on the landing pad, barely holding our perimeter. They said you... Done this before. Well, one fire team to spare and whatever supplies you need, but I can't risk them taking over any more of my men. Put those things down and do it fast. Hát, már nem lootolta az elején, mikor még nem glitchelt ki a láda. Hát, most nézd meg, hogy mennyi történt. Izéltem magamnak a ládákból. Úgyhogy töltényhez igazából nem kell hozzányúlnom, mert van.
Security scanners, chemical sniffers. Loptam. Nagyon visszhangzik a... Itt is egy. Ó, man. Na jó. Nézzünk valami másikat. 13, 58. Várjál, rohalírtós kéne. Van nekem rohalírtós is. Úgy, hogy hozzá lehetett férni, hogy ha rágoogoltál, akkor ki tudtad lootolni. Mondtam neked, hogy menj el izébe. Vagy nem beszéltünk erről? Aquila City-be. Ma ott voltak. Hogy hozzá lehetett férni, hogy ha rágoogoltál, akkor ki tudtad lootolni. Mondtam neked, hogy menj el izébe. Nem beszéltünk erről? Aquila City-be. Ma ott voltak. Húsz, csúri hajó. Ó, mentés, nem tetszik neki. Az felrobbant egy kicsit. Jó, meg is volt. Target down. Nice work, Captain. It's over. Thank God. If these things reached the populated areas of the city, we would have had an absolute massacre on our hands. És az mi? Ez elment a szinkron, vagy mi van? Van hangja? Let's put the right people in the right place. I don't want to think what would have happened if you two... Just glad we could rise to the occasion. Captain, we should report back to the President. Let her know the terramorphs have been dealt with. Take care of yourself, Sergeant. Tetszik ez a shortcut. Kell körbe menni. Ez mi ez? Ezt még ezért állítjátok billentyűzetet angolra.
Lenémítom a mikrofont, olyan zúgni fog? Nem zúgott. That's a relief, Captain. Hadrian, it would appear that the cabinet owes you our thanks for what you did for the city today, as well as an apology. Your concerns about the terramorphs, well, consider them validated. Thank you, ma'am. I had some ideas on that front, Captain, but we'll get to that. Now, today's events have only clarified our path forward in the eyes of the cabinet. De nem lehet, hogy You will valakinek have our pont ez full volt a support célja, in hogy collecting the nyilvánosságra terramorph hozzák. data from the archives, as well as a subsequent investigation into the nature of these attacks. But to accomplish those goals, we're going to need the right people in the right places. As such, the cabinet has authorized me to reinstate you, Hadrian, effective immediately, to your former rank of major. As soon as we've got the data in hand, we want you investigating these attacks and how to stop a them. stream. Will you do this? Yes. Visszhangzik. Yes, ma'am. I'd be honored. Excellent. But as you've both made clear, for such an investigation to succeed first, we're going to need someone to convince the Freestar Collective and House Varun to play ball. Someone who knows precisely the sorts of dangers the colonies and all the galaxy. The cabinet wants you, Captain, to be... The cabinet wants progress, and wants... There's also no... We see your atypical background as a strength, not a hindrance. The people you'll be dealing with, they're rather an exchange. We're willing to fast-track your citizenship upon collection of the data. Get you access to those credits and real estate you're after. So, will you help us? Jól hangzik. It has its perks. Only citizens can... Ja, There's bla bla, also, ezt már elmondták. above all, Jó, ugyanazt mondta ő is. I'm glad to hear it. Now, we, of course, won't be sending you Deputy McIntyre in the Office of Interstellar Affairs. You should be able to find her in her office. And on behalf of the whole of the United I'm gonna go check in with Chief Engineer Kulkarni. Start getting a plan together for that data. Igen. Azt mondja, hírek, hírek, hírek. Jó. There are so many different routes across the several systems. These orders. A vanguard captain. You... Yes, sir. I'll make sure they get what they require. Na, adja le. That must make you my Állampolgárságot. vanguard captain. Welcome to Interstellar Affairs. I'm Deputy Chief Diplomat McIntyre, Chief Yassine's second in command. I heard you were instrumental in protecting the city from the attack. You have my gratitude. I was also informed that you gave quite the presentation to the cabinet. Chief Yassine wants you to know the Interstellar Affairs Office is fully committed to this endeavor, accessing the Terramorph data and beyond. We're going to do everything in our power to make sure you have the tools you need. And that means first getting you into the archives. You do know what the archives are, correct? Érdekel, hogy mi ez az archívum? Mert igazából egy könyvtárszerűség. Itt a város szélén.
Someone paid attention in current events. So, then you also... Access to the archives is only granted in cases of dire emergency and requires a one-time use... UC. Freestyle. Now, the UC is already on board, so that means we'll need to convince 2 people. The ambassadors of the free... Get them both and you'll have your data. But that's a lot... Ez cuki. No. Each is a strip of several million They're impossible to... I couldn't agree more. However, both ambassadors have reasons they won't, or can't, work with us. Now, I'll provide guidance on how we believe you can acquire each code, but ultimately, it'll be up to you to get them both to cooperate. And I do mean cooperate. Threats and violence are off the table here. Though that doesn't mean we can't get creative. But it does mean we need to get you up to speed on who you're dealing with. Who do you want to start with? Ambassador Radcliffe of Freestar, or Ambassador Balmore of House Varoon? Mondja csak. Ambassador Balmore's a challenge. When the rest of House Varoon retreated into seclusion shortly after the signing of the armistice, Balmore stayed here. He's since lent his support to a small number of archival requests. So, though claiming to know how a member of House Varoon thinks is a quick way to earn yourself a psych eval. Oké, hogy unalmasak a viták, de... Well said. There's no reason to assume they're any worse than... Of course. But there is... We're not 100% sure Balmore's actually still alive. His public appearances were always rare. Scans of the facility show life signs, but not the kind we were expecting. Your task is to find him and kindly but firmly remind him of his duties under the armistice. The Varoon delegation brought more than a few of their native flora with them when they set up in the embassy. It seems those plants have been allowed to flourish, making it hard for us to verify what's flora and what's ambassador. I have no doubt. Now, the embassy front door. Here. This device. And fair warning. The good ambassador? If Sam is any example of how stubborn the Freestar... Now, officially, our... Use your experiences as a member of the military. And who knows? Maybe that'll... But my suspicion... Certainly. Na, király, a Varonházhoz ma van belépő. Diplomacy is all about the careful application of pressure. UC intelligence has a... But getting caught trespass... So, if you are... Now, we recovered some intel we believe, but there's also a disgruntled staff member you might be able to pump for information. Maybe even convince to work with. Yes, many. Ne If lopj, something oké. goes wrong. All right. Here, your Király. diplomatic ID. I'll give them a heads up, you're on your way. And take these. Chief Ó, mennyi Yassine wanted you szartatsz to have már. some options on how to proceed in there. Now, if you have additional questions zsír or volt, require király. clearance for a new... I'd suggest you start with Ambassador Radcliffe. Approach her while the attack is still fresh in her and her staff. Be smart out there, Captain. Ezért nem adsz? Welcome back. Everything going well with the ambassadors?
Azt hittem ad állampolgárságot is. Hello. By the way, Captain, Sergeant. Na várjál, melyik? Ez Freestyle, igen. Akkor hozzá kellene menni. Mi a stressz van nálam, hogy túl vagyok terhel? Szerintem az izéből a dögből a sok loot. És csak van egy trükk. Hajó. Raktár. Aztán Q-val átváltasz leltárra. Erőforrások. Megnyomod a T-t és berakta a hajóba. És nem kell nekem a hajóra elmenni. Hogy kipakoljak. És most már rögtön nem is vagyok terhelve. Crime has slowed down since you started helping out, which is good for the whole department is in the process of things can be replaced. Luckily, I do. Thanks to you, we've received a tip that some. Well, technology-wise, criminals have always been one step ahead. Smugglers often have a fancy shielding or scan. Ja, hogy az, Luckily, jó. Good. Ask them if they. Once you've csak egy gotten out, side quest when you're done, adott. report. Remember that job I asked him. He said he'll have a slate ready for you to. There should be a few right now. See you later. De ez most miért kell beszélni vele? Contrary to what you might have heard, you see security personnel armed with people, and Sergeant Huey just happens to be an old friend. Mi az, nem lehet átugrani oda? Tuti át lehet. Lakolni ügyet? Ahol? Melyik övezetbe lehet? Na, szerintem abban lesz. Már innen jöttünk, nem? Ott is van. Jó, várj, közben ebből is kéne nekem valami küldit felkapni. Ó, öcsém.
we should stop for a moment at the memorial. Most már ki van nyitva az ajtó. 2 decades since we... Vagy eddig is ki jó? Nem, eddig nem lehetett ide följönni. I'm going to be upfront with you. I'm not happy visiting anything related to the Freestar Collective, but you lead, and I'll follow. Jó, és már megy is a cowboy zene. Ilyen mappát keresek, amilyen skillt ad. Azt el lehet hozni. Ja, izét. Ez megvan, hogy ez hogy működik? Várj, csak bezárom addig az ajtót, míg válaszolsz. Aha. Na úgy van, hogy amikor itt kiválasztod ezeket a vackokat, akkor látod, hogy változik a kerület, hogy melyik kék. Amelyik kék, abban a körben jók ezek a... Minek nevezi ezt? Kulcsok. És akkor meg kell találnod úgy a lehető legjobb összeállítást, hogy például ez csak a külsőből. Érdemes azokkal kezdeni, amik csak egy helyre jók. És így látod, hogy ez oda fog beilleszkedni, oda meg oda. Akkor azt jelenti, hogy ide kell, és ide kell, még ebben a második szintre. Kulcs. Akkor mondjuk nem ez, mondjuk ez oda jó lenne. Nem? Ez kell. Ide, és ide. Mert hogyha ezt, melyik volt az? Ezt berakod, a másodikra, akkor az oda jó, de akkor hagyjunk kívülről. Kívülre mondjuk ez az egy a jó. Azt hiszem. Mármint ez az egyedüli, aztán majd kitöltjük a lyukokat. Ez is csak kívülre jó. Na, ez a kettő például pont jó. Ezt ide belőttem, hogy a lehető legtöbbet fedje le. Azt keresek még olyan kulcsot, még ami a másik kettőt is lefedi. Én így szoktam csinálni, hogy inkább előtte megtervezem, mert volt, hogy megszivatott már. Ami azt jelenti, még, hogy itt olyan kulcs, ami ide és ide van, az nagyon hasonlít erre, de ez nem az lesz. Úgyhogy azt két kicsivel fogjuk megoldani, ide, meg ide. És hogyha ezt így végignyomkodom, hogy ez ide, ez ide, ez ide, két kicsi meg ide, akkor ki tudod nyitni. Lehet, hogy most el fognak kapni, de remélem, hogy nem látták, hogy én kinyitottam ezt a szellőzőt. Ja, meg van olyan, hogy... Na, most keresek egy olyan dolgot, ami mozgatható. A hosszú elvel tudsz dolgokat mozgatni, szerintem ez itt mozgatható, igen. Hosszú elvel meg tudod emelni, és a jobb klikkel meg tudod forgatni is. És ha ügyes vagy, akkor esetleg ebbe be is tudsz egy kis lootot pakolni. Na, ha visszafordulna. Na hát ez szép volt. Szóval ez egy doboz. És ha ebbe szépen belesöpre a lootot, akkor azért nem fognak szólni, hogyha egy zárt helyen, azt majd te felveszed. De Sarah, ne rúgd már el, Sarah! A fene a csámpás mindenedet. Na, mindegy. Ott van benne a loot, azt akkor megfogom azt a dobozt. Ezt akkor elviszem ide. Bezárom az ajtót, hogy ne lássanak, akkor fel tudom venni úgy, hogy ne kapjanak el lopásért. Jó, nem csak jobb gombbal, hanem ballal is működik, igen, csak ezzel erre forgatja, másikkal nem arra. Amúgy itt mi van? Hogy ezt én kinyitottam, de ilyen szellőző.
Hát azt nem ér meg onnan elvinni, de végül is figyelj csak. Úgyse látja senki. Ó, mi van itt? Egy szép. Na nézzük. Na ez a legbrutálabb. Na most ezt fejtsd meg, amikor egy fej mehet mindenfele. Ez azért kicsit több idő nekem. Na ez például csak egy helyre illik. Ilyenkor azzal érdemes kezdeni, ami csak egy helyre illik. Az biztos, hogy kelleni fog. Ha ezt a 4-et ide berakod, akkor ide kell, majd ide kell, majd de meg ide kell, majd ez olyan, mint egy kereszt. Mint például ez itt. Hát ez majdnem jó, de akkor nem az fog oda kelleni. Ha ezt rakom be. Érted? Ha az egyik elfoglalja a másik helyt. És hogyha megfordítom mondjuk. Csak ez nem tudom, hogy mennyire fog téged untatni. Majd magába elszórakozik az ember vele. Egyes nincs. Nincs egyes. Akkor kezdjük ezzel. Olyan könnyűnek tűnik, de nincs olyan, ami mondjuk ide jöjjön egy 2-es és vele szembe. Ja, ide is kell, azért nem találom. Na várjál, akkor 2-es. Mellette ez kell ide. Igen. És vele szembe. A legbelsőt nézem. Várjál, külsőre is kéne. Ez például sehol nem jó, mert egyik se kék. Ez is csak belülre lesz jó. Ja, de ezt beállítottam már, igen. Akkor nézzük kívülről. De ez megint nincsen szembe oldal. Vagy ez esetleg? Jó lenne tudni azt is, hogy melyik volt az, amit előbb néztem. Ja, ez. Ha haladna az ember, akkor nem megy. Ez még igazából bárhol mehet. Na manos, már van 4. zár, ezt egy kicsit már belevontam. Ha ezt berakod ide, akkor oda kell egy olyan, ami mondjuk így néz ki.
Ez se jó oda. Azt is elállítottam, jó volt eddig. Gondolom. Na, ez még megmaradt. Akkor menjünk belőle. Igen, akkor a következő. Oda berakod, akkor szemben oldja ki. És hogyha ilyen, akkor se, ha oda, akkor se. Van egy kettes. Várj, ebbe 3. Hogy van? Ha van benne egy kettes. Szóval olyat kéne keresni, ami... De van egy kettes. Azt pont beszürkíti. Ez mondjuk ide jó. Lenne, a belső tévának beszéltük, hogy ez... Azt megtaláltuk. Akkor ha ezt ide rakod, akkor kell neki egy ilyen... Négy ágó, hogy szembe, mellette, meg alulra. Kettő. Mondjuk ez. Szembe, mellette, meg fölülre. Igen. Ez a külsőre van beállítva. Ha, az még működhet is. Mellette, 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 szembe. Az olyan, mint ez. Ez már be van állítva az előző körre. És hogyha ez... Ez nincs jól beállítva még. De ezt próbáltam második körbe berakni. Csak nem ment, mert jól ott a szemem. De jó lesz. Akkor 2 és a fölötte lévő pöcsös. Az ez lenne, ha jó lenne. Ez nem az. Ez se az. Ez is be van állítva. Melyik nincs még beállítva? Igen, az egy kör. Ez nincs beállítva. Annak kéne egy. Ilyet keresni. Na ez meg az X-es. X. Szuper. Megvan. De az meg melyik volt az. Ez. Aha. Ennek már megtaláltuk a helyét. Na melyik volt meg oda? Na ezt kihagytam.
Mi az? Rosszra nyomtam rá. Ha nem ez lenne, akkor ide. Hát de. De nem jó. Egy el van csúszva. Ohoho. Na látod, ezért kell odakint elkezdeni szépen rendezni. Ne legyenek ilyen problémák. Hát akkor azt lehet, hogy egy másik mezőbe kellene, mondjuk ebbe. És akkor azt jelenti, hogy hát ilyen nem nincsen. De itt van. Igen. Szóval ez ebbe a gyűrűbe fog illeszkedni, ide, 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 és oda. Ez pedig ide, ide, és ide. Akkor azt jelenti, hogy a külső gyűrűbe kell ez helyett kerestem valami másikat, mondjuk ez itt, ez jó. Csak ennek melyik kéne, ez a külső gyűrűbe illik, és ha bemenne megfelelő helyre, ez hányféleképpen illeszkedik. Egyféleképpen. És a másik meg a kereszt lesz. De akkor nem így, hanem így. Nem így. Ohoho. Nem jó tüskéket viszel. Donételni. Hol gondolsz? Csak nézzed. Just for fun. Ja, amúgy Filipnél lehet donételni, tényleg. Jut eszembe. Megvan. Remélem ez a kettő már jó lesz. Így az egészet újra kellett tervezni. Nem baj, Filip, most már látod, hogy kb. Hogy meg kell elindulni rajta. Ez a legnehezebb zár lenni, te csak könnyebb zárokat fogsz kapni. Az az érdekes, hogy igazából minden lootolható, mert zárva az ajtó. Szóval, hogyha csinálok egy fix évet, és ezt elteszem, akkor nem jön senki, hogy menjen vissza.
Nem is tudják, hogy itt vagyok. Kérdés, hogy akkor jönnek-e, hogyha... Ja, hogy még egy szoba. Király. Jó. Még ez meg az az ár, amit az előbb láttunk. Itt van digipikből rendesen. Úgyhogy nem állt. Na, unalmas lesz. Nektek itt nézegetni a szerencsétlenkedést. Nekem megkerülöm. Szerintem ez az az ajtó. De nem az volt. Az egy PC-be volt. Na jó, szedjük ki az archívumot. I'm sorry. Do you have an appointment? Kamoly! Ide jönnek a felrobbantanak mindent és izé kell, időpont. Jó van. What are you? Ah, you're the one McIntyre called about. No. You have my thanks for what you did down. Now, she also mentioned that, and maybe, that now the UC wants terramorph data from the Armistice archives. Some of the most highly guarded. I can only presume you're here to tell me I misheard her and that they didn't send you, local hero, to futilely beg on their behalf. Tell me I've got that right. Ezek a szövegek. I was afraid of that. Let me be frank, Captain. The answer is no. That information is there because it is dangerous. I will not be the one responsible for its release. Now, why don't you quit wasting my time and yours, and go? Ajaj. Nem ittam meggyőző Bobit, majd mindjárt. Na, várjál csak. Ó, baszki. Bocs, srácok a fületekért. Hol van már Hippolyta? Jó lesz ennyi. Did I not make myself abundantly clear, Captain? You're not getting access to the archives. Most akarom meggyőzni. Really gonna push this? All right, I will give you one chance. One to convince me. Understood. I'm listening. You know that for sure. That is interesting. I suppose you're right. Our job and our responsibility.
It's possible I might be letting my history cloud my judgment. Possibly. No one does, Captain. The only question is how to do it. Well, Captain, you make some good points. But if I'm really granting you access, I'm gonna need the following concessions. Ja, köszi. Your access will be limited. You can only take out the items related to stopping these terramorphs. The monitors will make sure of it. You go in once, you get everything you need on your trip, and never again. And all research done with the data will be monitored. If this data is being used to save the galaxy needs... Freestar scientists will watch your people like... So, do we have it? Jó, mindegy. Hoppa. Ezt lehet, hogy nem is kell. Várja, It's not neked meg supposed to mit? be a long process. It is for emergencies after all. Oké, én követnélek, de nem arra van az ajtó, tesó. De jó. Ez nem tudja, hogy merre kell menni. Na. Működik az újratervezés. Ó, fent is van loot. Guess? What are you doing in here? Jó, megyek már kifele. Nyugi van. Na, ez hova tűnt? And there. Még adjad ide. Don't make me regret this, Captain. Csinálj. Prototipus berendezés, én nem van. Ja, hogy... Aha, hogy ezért volt lényeges a szellőző. Hogy bejössz a szellőzőbe, átmész és... Anélkül meggyőznéd, ellopod a szözbe. Na csak ki kéne jutni. Nem erre. Ó. Már merre van az ajtó? Visitors are only allowed in the lobby. You are a visitor? You'll find the ambassador.
Most még nem voltam. Ajaj. Ez rosszul kezdődik. Minden csak így szétdobálva. Hadi ide. Itt nem régen nem laktak már. Ó, már. Innen indultam? Aha, innen indultam. Ajaj. This isn't what I expected at all. It appears the flora they were using as decor has overgrown the entire embassy. Ó, ezek izék lesznek, kalózok. Mennyibe? Na nézzük. Kit lő le a fegyver. See what kind of information you can get off of there. Oké. Hát a robotokat újra kalibráltuk, szóval. Ajjajjajjajjaj. Valami él a növényzetben szerintem. I've never seen Milyen diszkó van. my entire life. It'd actually be more fascinating if its branches weren't blocking our way. Meg kilóta van. Jó, ez aztán stoboszkó. Ajaj.
Szegény robot. Elég oda. Set aside anything useful and just leave the rest. Let's see here. Itt is egy. Jó, na jó van, figyelj csak felé majd, ha visszajössz. Az ilyen izéket, minek nevezik ez? Magazinokat. Ezek a szeregesed fel, mert az passzív bónuszokat ad. Ez például lopakodás bónuszt. Szevasz robot. Na, van egy lopott cucc is. Vagy csempészáru, bocsánat. Ez milyen érsz?
Itt is van egy barát vagy? Barát. Hoppá! Ott egy tudat. Jó, menjetek már itt. Na most le vagy föl? Ja, bocs Fili, most már látlak. Volt az ilyen, előbb ilyen magazin, ami passzív bónusztól, majd nézd vissza. Itt megtalálom 5 percet. Hát én megnézem mi van lent. Hát van valami rúgt. Ez gyors volt. És fönt? Aha, tele vagyok a cuccal. Ahó. I'm sure they had something we can use. Jó van, majd megkapod mindjárt, ne? Hisz 10D. No, it's Sarah. Sarah, itt vagy. Let's see what you've got. Ja, jó, hát nem is kell csetet nézni. Igazán. Ez van mindjárt réfol. So long. Ja, hogy onnan? Miért elmutatja, hogy menjek? Aha.
Hát, ezt nem így kell. Amondta meg nem illik. Úgyhogy a más megoldás lesz. That's okay. Aha. Lerendezted, szara szép volt. Akkor megyünk tovább fölfele. Az micsoda? Jó, rám jössz rendesen. Még van egy. De attól még nem érdek meg, mert ez meg az enyém ott egy kedvet nézze. Kutya. Bothering to carry all that junk. Úgyis te fogod vinni, nem én. Yeah? Vissza Have kell something menni. for me? Na tessék. Csak az én már hisztiszti, hogy minden szart felveszek el. Ilyen vagy te. Na, örülsz meg? Bye for now. Itt is van egy robot, vezérlő. Bár az előzőek se segítettek. Úgyhogy
sem nyitom. Apám, még ennyit lockpicket. Na, mondjuk. Az első gondolat óta jó. De most körbeértem, most komoly. Azt hittem, hogy erre kell menni. Ez azért már kicsit gyorsabb. Nézd, kutya! Well, I suppose they're not going to need it anymore. Nem tudom, nem kell kelni. Ez a nagy sziklegel. Ezt egyik se utolható. Te is próbababa vagy? Nem, te már nagykövet vagy. Szuper. De ennek nem van kulcsom, nem? Jó. So, what seems punishment becomes providence. A reminder we can never truly know the Great Serpent's designs for us. You have my thanks, and my apologies for the ordeal you just endured. Come, let us discuss.
most ugrott be, honnan ismerős a Varunháznak a címere. Az érkezésben is ugyanilyen izével kommunikáltak a robotok. Ugyanígy. Robotok? Az érkezésben az idegenek. Aztán fel vagy készülve. Lopás? Nem lopás. Nagyköveti öltöny. Hopp. Nem láttál semmit. Végül még nem beszélünk, mert elloptam a cuccát. Kávéját. Az igen. Jó egyedül van a csávó. És itt a pornókozia is. Csak nem viszem már, ne neki legyen valami. Viszont ezt az ajtót, ha kiérhetik becsukodni, szára nem most néz ki. Ez a jány. Na, nézzük. Milyen kincsei vannak az öregnek. Meglepően sok lockpick van ezen a részen. Na, az oda be is megy. Még egy van. Na hát ezt nem láttam.
Ups. Van egy digipikkem, igaz? Basszus. Ezt nem oda akartam. Mindegy. Akkor úgy kell, hogy az egy megmaradjon. De most a másik izét adott. Hogy van ez? Mégis adott másikat. Na és így. Akkor ez is felszabadul. Meg ez is. Akkor az egyik mondjuk mehetne oda, a másik mondjuk ide. Jó. Akkor ez ide, az átlós. Ez, meg ez, meg ez. Ó, nem rossz, nem rossz. Let me know your way around the lock. Hát azért elbasztam szerel. Ja, hogy itt már is kérhetem a kódot, anélkül beszél. Azt, mi ez te? Nem a legjobb. Egy digipik is. Digipik. Mindegy. Fényes. Na jó, beszéljünk vele, úgyis alá fogja írni. Not the ideal introduction, I suppose, giving you a grand tour of the embassy via barely functioning intercoms. I do greatly appreciate your persistence. I suspect the Venom tree upstairs has worked itself into more systems than I'd realized. But then again, who could cage such a beauty?
Tell me though, what is it like outside? I heard the broadcast mentioning an attack. Then the embassy was struck with a power surge and then... silence. Has the rest of the city suffered quite so badly? Harmless spores, you have my word, but hard to navigate. Hence why I was guiding you through the intercoms to restore the environmental controls. And release me. It is the sap of the tree that gives it its... well, perhaps not a topic for this exact moment. But I must know of the rest of the city. Does it still stand? I take it you didn't have such an experience where you were, then, hmm? Yes, the entire embassy was thrown into lockdown, trapping me in my quarters, disabling the Venom Tree's filters, and arming the defenses. A disconcerting experience, to say the least. Was the rest of the city spared? Is that right, huh? I shall need to have these repairs seen to sooner rather than later. Now, it cannot solely be the Serpent's grace that brought you here at such an opportune moment. You were sent by the UC. That much is obvious. Who else could just waltz through my door, hmm? And the broadcast spoke of terror morphs at the spaceport. Ahoy! A worrying occurrence, certainly, but... coming here, of all places, when all I could provide is some enthused cheerleading and... Hallasz? an archive code. So, the UC requires information, then. On terrormorphs, presumably, Do I see this all clearly? Ja, azért nem hallottad, hogy beszélek. Bocs, bekapcsoltam azt a mikrofont. Ja, lehetséges az, mert néha-néha feljött a zöld karika, de na. Vizus! Várja, lehet, hogy megállítom valahogy a streamet. Ha lehet ilyet. Van stream. Mi? Aha. Szerintem az nehezen megoldható. Hol streamelsz? YouTube-on. Na várjál, ezért kellene. Hol streamelsz?
Á, nem fél, most keresem, hogy tudnám szétszedni izét. Hogy ne az asztalt vegye fel, hanem csak a játéknak a hangját. Én azt nem tudom. Jobb oldalon lent. Jó, az megvan. És közben Filip itt segít nekem. Az így bonyolult lesz.